Üdvözlet mindenkinek, ez a szerdai szimulációk, ahol hosszú idő után visszatért a Tavern Master nevezetű játék. Ez egy nagyon jó hangulatú kocsma építő játék, a korábbiakban már egy 6 részes tartalmat láthattatok belőle. A mostani visszatérésnek az apropóját pedig az adta, hogy 5 év után megjelent az első kiegészítője a játéknak, amely új játékmechanikát, kalózokat és nem mellesleg új piákat is ígér. Úgyhogy most ebbe fogunk belenézni, ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem, fedezzük föl, mit nyújt számunkra a Tavern Master Pirates Retreat nevezetű kiegészítője. Háromfajta játékmód közül lehet választani. A normállal a korábbiakban már láthattatok egy sorozatot, a téli kocsmát is majd a későbbiekben be fogom mutatni, de most arra gondoltam, hogy játszunk ezzel a kalózos kiegészítővel, ami most tutoriallel együtt lesz, mert még én is teljesen új vagyok ebből a szempontból. Igazából egyetlen 1 perc erejéig néztem bele, amit láttam, az tetszett, de most majd akkor meglátjuk, hogy normál fokozaton mit fogunk tudni alkotni. Nos, ez a kiegészítő, a Pirates Retreat, ez gyakorlatilag azt kínálja nekünk, hogy nem csak kocsmában, hanem hajóban is, hajón keresztül is tudunk értékesíteni. Így néz ki a mi kis hajónk, és úgy látom, hogy különböző nyersanyagok is vannak, amikkel majd föl kell szerelni. Nyersanyagok is, illetve különböző, van itt kő, ágyú, illetve ez a lőréseken keresztül lövő ágyú. Vegyünk föl legalább egy embert. Kit vegyünk föl? Igazából 2 fajta árkategóriában van, de talán Hugo lesz nekünk a legjobb, mert úgy látom, hogy nála nagyobb az esélye annak, hogy valamilyen kincset találunk az expedíció során. Nyilván, ha már kalózokról van szó, akkor ezek kincseket is fognak szerezni idővel. Na nézzük az első expedíciónkat. Tök úgy néz ki, mintha a kevert szigetre mennénk. Már a kevert, mint italra gondolok. Azt mondja, hogy az első ital, amit megtalálhatunk, illetve kikutathatunk, felfedezhetünk, ez a grog. Némi kis utánanézés után azt találtam, hogy cukorral, fahéjjal és rummal felturbózott fekete tea, lényegében egy rumos tea féle lehet, de eléggé ütős formában. Szereznünk kell ehhez halat, és akkor tud a legénység elindulni, a grogot felfedezni. Ez elég izgalmasan hangzik, hát tök sok mindent változtattak ezen, és ehhez pedig van nekünk 2 darab szakácsunk, az egyiket rögtön rá is lehet állítani az expedíciókra. Na nézzük, a feladatunk akkor az, hogy fölvegyünk 3 darab pincért, 1 bartendert, 2 fajta piát töltsünk újra, és rendelkezzünk 4 asztallal a kalózoknak, valamint 4 asztallal a tengerészeknek. Nézzük is akkor. Itt be lehet ezt állítani ezek szerint, hogy melyik csoportnak szeretnénk az asztalt létrehozni, és ráadásul tök jó, itt még látszik is, hogy kik részére tesszük le az asztalt. Itt ez már meg is van, csak még építsünk hozzá székeket is, mert máskülönben nem fognak tudni leülni sem a kalózok, sem pedig a tengerészek. Úgy tűnik, hogy elég sok mindent változtattak rajta az előzőekhez képest.
tényleg egy teljesen új játékmechanikát kaptunk ezáltal, ami eléggé izgalmasnak hangzik, és gondolom, hogy elég sok szintje van. És már én részben el is felejtettem, hogy kell játszani, de azért majd megoldjuk. Tehát akkor kell nekünk 3 darab pincér. Ő jó lesz, mert ő borravalót fog kapni, méghozzá 5 pénznyit. Minden felszolgált étel után ő 2-szer gyorsabban fog nyerni tapasztalatot, ő pedig minden felszolgált ital után, ami nyilvánvalóan jóval gyakoribb lesz, mint az ételek felszolgálása, legalábbis ebben a játékban, az In Tycoonban az ételek a gyakoribbak, itt az italok, hiszen kocsmaépítő játékról van szó, még jöhet az a Madeline is. Kell nekünk még egy bartender, mondjuk lehet, aki 1-ből 5 korsót bír el. Még kell ilyen italos szekrény, egyik, és a másik, és ezeket még föl is kell tölteni. Egyszer, meg még egyszer. A helyzet az egyébként, hogy ezek ide már le voltak rakva. Nem baj, most már így van. És ennek ellenére azt jelezte, hogy üresen állnak, na nem baj, akkor föltöltjük itt is, legalább lesz több. Itt pedig szerintem akkor ezt sikeresen bénáztam rögtön az elején, akkor ezt itt átteszem valahova máshová. Itt egyébként különböző piák közül lehet választani, tehát a rum, majd ezt a grogot, ezt meg fogják találni, a gin szintén, illetve a fehér bort is, és már el is indult a tömeg. Bejönnek a kalózok, illetve bejönnek a tengerészek is. Nem tudom, hogy egyébként ők jóban vannak-e, rosszban vannak-e egymással, de hát hogyha rájuk közelítünk, akkor azért ez merőben más társaság, akárhogyan is nézzük, és tengerész barátaink pedig azért sokkal elegánsabbak. Föltöltjük rummal. Legyen nektek pia. És mivel közben elkészült a 3 darab halacska, ezért már ki is lehet őket küldeni az expedícióra. Valószínűleg az expedíció valami hasonlóképpen fog kinézni, mint hogy az alapjátékban voltak lovagok, és őket is ki lehetett küldeni különböző expedícióra, ami által olyan különleges alapanyagokat szereztek be, mint a gomba, meg a pulyka, és ezáltal lehetett különböző ünnepségeket, fesztiválokat tartani. Itt pedig a jutalma az expedíciónak az, hogy újabb és újabb italokat, piákat tudunk megtalálni. Na, pörgessük is fel, és nevezzük is el a kocsmát. Hát, volt már nekünk ugye egy sarki köptetőnk, meg volt az In Tycoonban egy dülöngélő dorbézolónk. Most úgy gondoltam, hogy ha már hajós kocsmáról van szó, akkor a rókázó hajós nevet fogja kapni. Természetesen nem a piától, hanem a hajó hánykolódásától rókáznak ezek az emberkék. És rögtön 1170 presztízsel kezdünk, ami viszonylag magasnak számít. Aztán majd meglátjuk. Bővíteni is lehet a kocsmát, illetve úgy látom, hogy például minthogyha lennének újfajta dekorációs elemek is.
A körasztal viszont biztos, hogy teljesen új, az, minthogyha eddig nem lett volna. És akkor itt két különböző kasztot, csoportot kell kiszolgálnunk, a hajósokat és a tengerészeket. Ez is úgy tűnik, mintha újdonság lenne azokhoz képest, amik voltak. Most egyelőre azért még nem építkeznék olyan nagyon, majd a későbbiekben ráérünk erre. Így tudjuk átvinni a piás szekciót, mondjuk így ide. 151 profittal zártunk már rögtön az első nap, és 59 normál vendéget szolgáltunk ki ezen a szép november 21-i napon. Érdekes dolog egyébként, a felvétel maga november 19-én készült, majdnem egybeesik a két dátum. Úgy látom, hogy rögtön már WC-t is kaptunk, tehát egy fejlettebb kocsmából indulunk ki. És szóltak, hogy ez elfogyott, de igazából van még bőven rum, úgyhogy igyatok, kedves tengerészek és kalózok, én meg közben bővítem is a kocsmát, a rókázó hajóst, de szerintem egyelőre a két csoportot még annyira nem keverném. Megnézzük ezeket a körasztalokat, mit tudnak. Az látszik, hogy elfogyott a pénzünk, viszont ide is 4 széket lehet lerakni, majd mindjárt ezt meg is oldjuk. Egyelőre erősítsük a kalóz szekciót, közben pedig célba is ért az expedíció, és meg is szereztük ezt a grogot, a rumos teját. További 2 expedícióra van lehetőség. Ennek a jutalma az lenne, hogy 7-tel több vendégre számíthatnánk naponta, de nincsen hozzá meg az elegendő energia, és itt sincsen, úgyhogy akkor én azt gondolom, ezzel valamilyen kajának a receptjét kaphatnánk meg, hogy fölveszek még egy kalózt, mondjuk ezt a tamerát, legyen egy hölgy is, hogy így csak 1020 van, ez kevés. Föl tudjuk fejleszteni mind a halat, mind pedig a paradicsomlevest, és innentől kezdve, hogyha ez kifogy, akkor most már majd grogot is fogunk tudni árulni. Most az jutott eszembe, hogy ez a grog, ez nem a krampampuli. Kérdezem, tehát hogy az volt ilyen rumos, nagyon erős történet, de nem igazán találtam magyar megfelelőt a grogra. Ha tudjátok, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Közben robot pedig elő lehet léptetni. Mondjuk legyél egy kicsit gyorsabb. Új nap. És itt lehet fölfejleszteni a hajót. Ezekkel a fejlesztésekkel lehet hozzáadni plusz ilyen erőpontokat. Mondjuk azt mondom, hogy bátor leszek, és így már akkor rögtön 1510 erővel tudunk neki menni. Lényegében így bármelyik küldetés elérhető, amint a 7 adag halat legyártják nekünk, abban a pillanatban el is indulhat a küldetés. És most már akkor
vehetünk drogot. Ez egyébként az egyszerűbb történet, mert ugye ezeket nem kell elkészíteni, csak le kell venni a polcról, ami azt jelenti, hogy gyorsabban fog itt a kocsmáros dolgozni nagyobb hatásfokkal, mint hogyha sörökkel foglalkozna. Sőt, úgy tűnik, hogy ezek leginkább a töményet isszák, de hát mondjuk egy tengerésznél, meg egy kalóznál is a rum az alapvető fontosságú. Meg az almáspite is. Befejezem még itt a székeknek az elhelyezését. Ez egyszer, és akkor következőekben bővítjük a tengerész szekciót is. Ez mondjuk szerintem egyébként még egy idegesítő része a játéknak, hogy így egyenként kell mindenkit fejleszgetni, mert hogyha nagyon sok ember van, akkor ez már nehézkes. Most viszont elindulhattok még embereket vadászni. Kaptunk egy jó nagy zuhét a nyakunkba, 50%-kal kevesebb lesz. A napi vendégek száma. Azt nézem, hogy új díszletet is kaptunk. Teljesen máshol lehet fölépíteni a mi kis kocsmánkat. Én egyébként azt hittem, hogy itt hajót lehet építeni, de úgy tűnik, hogy hajót is, meg kocsmát is. Tehát a kettő az megoszlik, mind a kettőt kell fejleszteni. És itt vannak a kincsek, hogyha 6-ot összegyűjtünk belőlük, tehát mindegyikből egyet, akkor 20 000 pénzért el lehet adni. Az brutálisan sok, és egy iránytunk az már van alapból is. Vagy lehet, hogy valamilyen küldetés nyomán jött. A mai nap nem fogok terjeszkedni, mert örülök neki, hogyha a pénzemnél leszek. Az eső meg a villámlás elég komolyan megrántotta a vendégeknek a számát. De utána már még több tengerészt várunk szeretettel a mi rókázó hajós kocsmánkba. Úgy tűnik egyébként nagyjából nap végére ér célba az expedíció. Nézzük akkor először ezt. Megvan, héttel több vendégre számítunk holnaptól kezdve, és itt pedig egy újfajta receptet tudunk kifejleszteni. Nem is volt olyan brutál nagy a fenntartási költség. Az egységesség jegyében akkor ide is körasztalokat fogok lerakni. Lazán 2-t. Ó, de most a nagyobb körasztalt vettem. Azzal nincsen baj, csak a probléma ezzel az, hogy túlságosan drága. Mondjuk csak el, akkor legalább az egyiket. Várunk akkor, amíg elegendő pénzünk lesz. Elég hülyén néz ki. Akkor lehet, hogy maradok a sima asztaloknál.
Napnak már gyulánai. Talán még Ez helytakarékosabb. Jöhet még 2 pad. Közben mi fogyott ki? A pusi? Meg a pia is. Célba el tudnánk indítani az expedíciót, de még nincsen rá elegendő pénzünk. Nem baj, ezt mindjárt be fogjuk hozni. Amit eddig még nem találtam, az a technológiai fa, de lehet, hogy itt nincsen is. Vagy majd csak később lehet azt is kioldani. Mehet az expedíció. Még egy nap. És egy újfajta étel receptjével fogunk gazdagodni. Szépen mínuszba mentünk a mai nap, viszont nem volt egy morcos vendégünk sem, és rumból több fogyott, mint grogból, és a belőle származó bevétel is nagyobb volt. A halacska szintet lépett, és 10%-kal több vendégre számíthatunk ma. Valamint az embereink is folyamatosan szintet lépnek, elég gyorsan fejlődnek, mondjuk még csak nagyon alapszinten vannak, ilyenkor még könnyű gyorsan fejlődni. Már nem emlékszem rá, hogy voltak itt a kutatások, de azt hiszem, hogy itt nem kutatások útján kell fejlődni, hanem expedíciók által. Tehát, hogyha mondjuk ide kattintok, akkor azt mondja, hogy teljesítsél több expedíciót ahhoz, hogy ezt ki tud fejleszteni. Az expedíciók pedig pénzbe fognak kerülni, meg némi kajába és személyzetbe. Ez így elég izgalmasan hangzik. Az is biztos, hogy lassan növelni kéne a csehónak a méretét, és egyelőre erre vízszintesen terjeszkednék. Leginkább. De akkor most kipróbálnám ezt a nyitott változatot. Ide csinálunk egy ilyen kis félig kerthelyiséges dolgot. Célba ért az Expedition, és innentől kezdve tudunk zapkását is kínálni a vendégeknek. Sajnos semmilyen kincset nem találtunk, de hát majd legközelebb. Itt kaphatnánk egy újfajta asztal, de ehhez még kevesek vagyunk, vagy újfajta ételreceptet, és ehhez is kevesen vagyunk. Tehát akkor most először föl kéne szívni magunkat anyagilag. Szerencsére a padlót azt ingyenesen le lehet rakni, de ehhez még 280 pénz kéne, nem is beszélve a különböző bútorokról. Nézzük, mivel tudjuk a hajót fölfejleszteni, és ha akarjuk, tudjuk változtatni a színét is, mondjuk nekem most ez a kék ez jobban tetszik, és fölszerelem még némi elemózsiával a mi kis hajónkat. Most már be tudjuk fejezni ennek a kerthelyiségnek a megépítését.
Itt van ez a hosszú asztal, ide tuti, hogy ezt fogom letenni, és akkor egyelőre a kalózok számára. Azt még nem tudom, hogy van-e annak szerepe, hogy több kalózunk, vagy több tengerészünk van-e, vagy hogy melyik mit fog tudni. De minden esetre jól néz ki, hogy két különböző közegből jönnek az emberek. Jöhet egy ajtó, és akkor ide ezek a jó hosszú asztalok, amik kellenének, plusz kell nekünk gyertya is, hiszen világítás nélkül az egész mit sem ér, kezd lefogyni a rum is. Most fogunk belemenni a mínuszba, csak úgy kedvesen. 1800 erő kéne a következő expedíció végrehajtásához, úgyhogy valamivel még föl kell majd szerelni a hajót. Ez egy elég jó ötlet, hogy nincsen technológia, hanem ezáltal kell fejlődnünk. A drog az mindjárt ki fog fogyni, de úgy tűnik a rum sokkal jobban fogy, úgyhogy nincsen ezzel probléma. Úgy látom, hogy fesztiválokat egyelőre nem lehet tartani. Vegyünk akkor grogot. És tovább bővítgettem ezt az új szekciót. Úgy tűnik, hogy vannak új zenék is a játékban, de azért a régiek is visszaköszönnek. 126 vendégre számíthatunk ma már. Most látom, hogy lennének kényelmesebb padok is, amelyek ilyen háttámlások. Az alapjátékban ez se volt benne. És vagy erre lehet majd bővíteni a tengerész szekciót, vagy esetleg csinálni egy emeletet ennek a csehónak. Úgy látom, hogy inkább az emelet lesz a megoldás, mert most ekkora terület az, amivel gazdálkodni tudunk, ami viszont akkor azt jelenti, hogy újabb emberkéket kell majd fölvenni, illetve itt a rumot azt ki kell pótolni. Valamint nézzük, hogy mivel lehet még a hajót fejleszteni. Igen, ez jó lenne, ez a 720-as erő, de ez majdnem 1000 pénzbe kerül. Na akkor pörgessük, és ezt próbáljuk meg valahogyan kitermelni. Mi a problémátok? Pénz kéne, mi? Mondjuk valóban eléggé alul fizetettek. Lerakok ide még egy asztalt. Próbáljuk meg akkor ezeket a tengerészeknek. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e belőle fight. Vagy tök simán el lesznek egymással. Egyelőre senki nem jött ide, de hát azért, mert nincsen kivilágítva ez a rész. De majd most ki szeretne beülni ennyi kalóz közé. És itt egy bátor jelentkező. Rögtön 2 is. De mindjárt egy az egyben lesztek, hogyha én ide még leteszek egy pár széket, illetve padot. Hát ez is úgy van, mint az alap Tavern Master, hogy fokozatosan kell terjeszkedni, és meg kell gondolni, hogy az ember mire is költi a pénzét. Most az lenne jó, hogyha ezt a közel 1000 pénzt összegyűjtenénk, hogy tudjuk fejleszteni a hajót. Úgy tűnik egyébként nem fájtolnak egymással. Közben kifogyott a meccs. Hát, hogy sokan rá vannak pörögve erre a zakkására.
És például az afrotengerész barátunk zakkását vacsorázott. Most mondjuk ez egy jó nap volt, ami azt jelenti, hogy teljessé tudom tenni ezt az asztalt, és akkor ma el kéne érni ezt az 1000-es pénzmennyiséget. Igen, ezt például nem tudom, hogy miért kell külön azt megnyomni, hogy fejlesszük, és utána még külön kiosztani neki az adott fejlesztési pontot. Bőven elég lenne, vagy az, hogy automatikusan osztja ki a fejlesztési pontot, vagy inkább csak azt, hogy a fejlesztési pontot kelljen kiosztanunk. Úgy látom, mintha ezek már ilyen elegánsabb vendégek lennének. Gondolom mindjárt kiderül. Ahogyan ránézek a vendégek összetételére, a legtöbb vendég egyébként még mindig a Prestige-ből jön, és 7 jön a Research Tree-ből, akkor lehet, hogy van Research Tree, csak én még nem fedeztem föl. Na majd mindjárt kiderül. Az lenne jó, hogyha minél több pénzt termelnétek. Elég költséges fölfejleszteni ezt a hajót ugyanis. És ráadásul mindig azzal kell szembesülni, hogy valami hiányzik. Most éppen a zöldség. Szintet lépett a zakkása, és akkor különböző dolgokat lehet majd itt kifejleszteni. Kalózételek között a mazsoláskeksz, a rizspuding, a fahéjas roló, tekercs, különböző csirkeételek, különböző rákkal, tengeri herkentyűk, sőt még itt a végén rámen is lesz. Az egy nagyon finom dolog. Amikor először mutattam a kolléganőmnek fényképet rámenről, Prágában ettem, éppen úgy adódott, hogy nem a knédlire, hanem a rámenre voltam rácuppanva, akkor mondta, hogy ebben a félhűtőjük tartalma benne van, kb. Tényleg talán nem is tudok annyira tartalmas leves, mint a rámen, még a mi gulyás levesünk sem annyira tartalmas. Most viszont tudok fejleszteni, és akkor jöhet az újabb expedíció. Erre van erőnk. Azt nem tudom, hogy a halat azt honnét szerzik, de lehet, hogy az itt helyben ki tudják fogni, és azért nem kell vásárolni. Terjeszkedjünk tovább, erősítsük a tengerész szekciót. Most már megvárnám, míg a 400 pénz összegyűlik, és akkor egybe le lehet tenni ezeket, a padokat, sőt inkább a 600, és akkor rögtön jöhetnek ezek a háttámlás padok is, de lehet, hogy a holnapi napot éppen mínuszban fogjuk kezdeni. Párat bevásárolok Kusiból, de nem a teljes mennyiséget. De akkor tönkre megyünk. Így egy enyhe veszteséggel. Tudtuk kezdeni a mai napot, és úgy látom egyelőre még elég a személyzet, hogy mindenkit ki tudjon szolgálni. Itt ugye nem lehet az ételeket elvitelre készíteni. Van egy pár speciális dolog, de leginkább ugye ez az italos polc, ami megy, ami most éppen pont ki is fogyott.
Érdekes ez, mert egy teljesen eltérő játékmódot ismerhetünk meg. Mert nagyon vedelik a Grogot is. Elvileg minden kész az expedícióra, csak a pénz hibázik még. Most már lehet, hogy föl lehetne venni egy új alkalmazottat. Mondjuk olyat, aki rögtön több embert is tud ide bevonzani. És most már 2 napba fog kerülni az, hogy odaérjen a hajó. Akkor ezek szerint az expedíciók egyre hosszabbak. 209 bevétellel zártunk. Pont elfelejtettem megnézni, hogy milyen vendégek jöttek. Tegnap, december 2-án, de egyelőre még mindig csak a common vendégek jönnek. Ez majd nyilván idő lesz, mire előkelőbb vendégeket is tudunk majd fogadni. Biztos, hogy az, hogy minél gyorsabban toljuk ezeket az expedíciókat, az nagyon fontos dolog lenne, csak hát ehhez pénz kell, és közben pedig terjeszkedni is kéne, tehát ez ezért nem annyira egyszerű dolog, de azért meg fogjuk oldani. Kalózok milyen jól el vannak itt a Pritchen, meg egy ikerpárnak sikerült egymás mellé leülnie. Az arcok változatlanul nem túlságosan kidolgozottak, de azért föl lehet ismerni, hogy kinek milyen a fizimiskája. Azt hiszem, hogy van anyagi tehetőség arra, hogy még egyet lerakjak, ezt most már a kalózoknak. És jó lesz nektek ez az egyszerű pad is. Majd a nap végén ezt áthelyezem, hogy egy vonalban legyen. Hoppá, csak mindjárt kifogyunk a rumból. A drog is elég erőteljesen folyt, de azt egyszerűbb pótolni, mert az csak egy pénzbe kerül. Üvegenként. Alkalmazottaink közben öles léptekkel fejlődnek. Mindenki húzza itt meg a butykos. Egyébként tényleg nem tudom, hogy a régi időkben, amikor még nem voltak ezek a kicsi üvegpoharak, valószínűleg tényleg ilyen butykosban adhatták nekik a rövidet. És ez nem volt túl környezetbarát, kivéve, hogyha ezek a butykosok újra tölthetőek. Valaki már bemorcolt, hogy hosszan kellett várakoznia. Szóval a pénzünk most már nagyon jó, és hogyha föl tudunk szerelni ágyúkat, akkor az azt fogja jelenteni, hogy már messzibb expedícióra is el tudunk menni. $1175 volt a bevételünk, és most viszont 11 elégedetlen véleményt kaptunk, úgyhogy akkor töltsük föl csontra a piákat, és lehetséges, hogy föl tudnánk venni még egy bartendert is. Szerintem ennek mennie kell, és tudnak akkor itt ők fölváltva dolgozni. Gyorsabban fogunk menni a munkavégzés. Az egész csirkét sikerült kioldani. Közben fura föltöltöm az ételes szekciót is. 2500 erő kéne ahhoz, hogy egy új asztalt tudjunk kioldani, akkor fölvesszük ezt az Arturus
És ehhez most már almáspitel, hal, illetve egész csirke is kelleni fog. Meg gondolom borzasztóan sok pénz is. Jöhet még egy alkalmazott, és lehet, hogy még egy séf is, aki ráadásul 2 bónuszpénzt fog kapni minden egyes felszolgált desszert után. Na menjünk rá ezekre az ágyúkra. Ez ma már össze fog jönni, szinte egészen biztos. 410 pénzért cserébe el tudtam küldeni az expedíciót. Kicsit tempósabban állítsd elő a mindenfajta finomságokat. Rumhiány, gropphiány. De már egyre jobban állunk. Beteszek ide egy zászlót. És úgy látom, hogy vannak nagyon jó festmények is. De szerintem ezek azok, amelyek az alapjátékban is megvoltak. Bár ez lehet, hogy például újdonság. Veszünk egy mély levegőt, és akkor felszereljük ágyúval a hajót. Jól néz ki. Utána majd jöhet ez a lőréses ágyú is. Azzal pedig azt hiszem, hogy szintet is tud akkor lépni majd a hajónk. Közben egyelőre az egész csirke lép szintet. Amit, hogyha jól látom, 53 pénzért kínálnak. Az nem kevés. Akkor ezért éri meg nekünk ez ennyire. Ránézek az előző napi, a Mikulás napi költségvetésre, és igen, itt látszik, hogy a kajákból már több pénzünk származott, mint a piákból. Úgy tűnik, hogy ez a játék is megy át In Tycoonba. Már fontosabb lesz az, hogy mit esznek, mint hogy mit isznak. De aztán lehet, hogy majd lesz még a későbbiekben drágább pia is, úgyhogy ez az arány akár meg is fordulhat. Sikerült megszerezni ezt az újfajta asztalt, és akkor így pedig, ha legyártanak nekünk egy pitét és 7 halat, akkor meg tudjuk szerezni a fehérbort is. Kérdés, hogy hol fog elkezdődni az, hogy elegánsabb vendégek jöjjenek, mert amikor az alapjátékban már 2610 presztízsnél tartottunk, akkor azért már jöttek előkelőbb vendégek is, akik nyilván több pénzt voltak hajlandóak hagyni. Most még ennek nyoma sincsen. De lehet, hogy ebben a játékmódban csak egyfajta vendég van. Szerintem én ilyen grogot nem is ittam soha se. Rumot már igen. Szerettem is, de csak kólával. Simán nem. Egy nap, és fehér borunk is lesz. Ami akkor azt jelenti, hogy vagy hagyom lefogyni innét a rumokat, és akkor ezt lehet föltölteni, majd fehér borral, vagy vásárolok egy újabb italos szekrény. Most szerintem az első megoldás mellett fogunk dönteni. És ezerrel menjünk rá arra, hogy ezekkel a side cannonokkal is föl lehessen szerelni a hajót. Az jelentős erőt fog neki jelenteni. Enyhe veszteségünk volt, de még így is messze pozitívban van a pénzünk. Pár ilyen jófajta dekorációval, amit ugyancsak a falra lehet elhelyezni. Pedig még több vendéget tudunk majd ide vonzani.
csak a falra, és az sem mindegy, hogy azon belül hova. 2 dekoráció például már nem fér el, és ide a budiba se szívesen akarják, ide még lehet, de már itt mellette nem tud kapcsolódni. És akkor ezt így tudjuk megoldani. Közben innét mindjárt kifogy a room. Az az érdekes dolog, hogy egyébként ezt nem lehet irányítani, hogy melyikről szedjék le elsőként, de hogyha itt már ez kifogy, akkor nem kell pótolni. Most már ide a fehér bor fog kerülni. És automatikusan újra töltötte? Ja persze, azért, mert hogyha jobb egér gombbal kattintok, akkor automatikusan föltölti. 10 klik. Meg itt is. Na, ezt most fedeztem föl. Nem tudom, hogy ez eddig volt, de ez egy nagyon praktikus megoldás egyébként. Arra, hogy gyorsan lehessen pótolni a készletet. Ide fogunk tudni menni, és újfajta kaja receptet tudunk szerezni. Még egyelőre banditákkal se kellett számolnunk. Na most remélhetőleg össze fog gyűlni a szükséges pénzmennyiség, még egy fejlesztést kapjon ez a hajó. 3100 kell, az meg lesz a mai nap. Nap végére meg tudjuk vásárolni az ágyúkat, és akkor még 10 000 pénz kéne ahhoz, hogy tovább tudjuk fejleszteni a hajót. Elküldöm még ezt a hajót az expedícióra, és akkor én ezzel megköszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket. Ez lett volna a szerdai szimulációk és a Tavern Master Pirate Retreats-nek a bemutatása. Én szerintem ez egy nagyon jó kis kiegészítő, egy teljesen új játékmechanikát, újfajta piákat, újfajta ételeket ad, és egy más megközelítését teszi lehetővé a kocsma építésének. Adott esetben a hajó építésnek és a kocsma építésnek is. Hogyha pedig tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Pénteken a pénteki stratégiákban találkozunk egy újabb valós idejű stratégiai játékkal. Sziasztok!